Sziasztok, köszöntök mindenkit! Aki hosszabb ideje figyelemmel követgeti a csatornámat, az pontosan tudja, hogy nem csak olyan videó anyagok kerülnek itt megosztásra, ami bizonyos helyzeteket elemez, bizonyos reagálós videók, különböző napi bulvárhírekre reflektáló videókat tartalmaz, hanem főleg ugye a tavalyi évben nyár, tavasz, és még talán az ősz is beletartozik, sőt télen is volt egy-kettő, ami úgynevezett ilyen utazgatós videó, különböző helyeket meglátogatunk, elmegyünk, és az ott tapasztaltakról, ha akár az egy vendéglátóhely, akár az egy szálláshely, akár csak simán egy adott városkáról különböző mesélős, elemezgetős videókat is szoktam csinálni. Saját szempontjaim alapján elmondom, hogy ott hogy éreztem magam. Javaslom, hogy valaki lássa, vagy ne lássa, elmenjen, ne menjen, stb. Most ugye egyértelmű okok miatt ezek a dolgok egy jó pár hétig szüneteltek, nem nagyon lehetett elmenni sehova, meg hát nem is nagyon volt értelme, vagy lett volna értelmelni bárhol, hogy minden záró volt, azt az ember meg ott álljon, azt nézzen valahol, annak nem sok értelme van, de a fő ok, ugye az a különböző korlátozó rendelkezések voltak, amelyek megtiltották az ilyen jellegű mászkálásokat, én is tényleg csak a legszükségesebb dolgaim miatt mozultam ki a torról, és mentem ide-oda-amoda. És itt van az első hétvége, amikor ugye engedélyezik vidéken a mozgást, és kinyitottak a különböző kerthelyiségek, a különböző vendéglátó egységeken, és hát a különböző nagy-nagy vidéki olyan helyszínek, ahova érdemes elmenni az embernek, azok is megnyitották kapuit. Ugye le voltak zárva a különböző települések, például Szentendre, például Római part itt Budapesten, de vidéken is, ugye a Balatonpart több része, Velence korzó le volt zárva, és az ember, ugye még ha akart volna, se tudod elmenni. Na most ugye ezek megnyitásra kerültek, és aki ugyancsak mondom nézegeti a videóimat, az tudja, hogy én mennyire szeretem a Balatont, a Balatonpartot. Úgy döntöttünk, hogy most ezen az első ilyen hétvégén le fogunk menni a Balatonpartra, mégpedig kedvenc városom a Balatonfüredre, és ott egy kicsit körülnézünk, és én erről beszámolok a csatornám nézőinek, akiket ez érdekel, hogy most az első szabad hétvégén mennyien mennek le a Balatonparthoz, mennyire változott meg minden, és milyen az a forgalom, amire az emberek ilyenkor gondolnak. Most mindenki ugye arra számít, hogy óriási megindulás lesz, nem kell otthon ülni, végre lehet menni. Ugye én többször elemezgettem itt a videóimban, hogy ugye kettőféle lehetőséget tudok elképzelni, valóban ez fog történni, hogy sokan lesznek és mindenki megy, aki tud. Vagy a másik lehetőség az, hogy az emberek óvatosak lesznek, nem csak azért, mert tartanak még a járvány fellángolásától, el nem múltától, hanem azért is, mert ugye a pénztárca jóval-jóval laposabb lett, és megéri-e ez az első ilyen kimozdulás anyagilag, hogy az ember költöget egy kis pénzt, hogy, és jól érzi magát, megéri-e az, hogy esetleg később valamire nem jut, vagy kevesebb jut. Na mindegy, el fogunk indulni, és majd megpróbálom megmutatni a Balaton partnak az egész olyan szakaszát, ahol éppen megyünk, tehát az üzletsorokat, különböző éttermek előtti területet, vagy éppen a Tagore sétánt, ugye Füred közepét, hogy milyen mozgás van, mennyi ember van, és a kettőféle variáció közül, amit ugye én gondoltam, hogy vagy marra sokan lesznek, vagy kevesebben biztos, hogy lesznek, az 100%, csak hogy melyik variáció az igaz ezen az első olyan hétvégén, amikor lehet menni, ez majd ki fog derülni. Hát akkor indulunk, és jelentkezem legközelebb a Balatonpartról. Mi érkeztünk Balatonfüredre, legutoljára körülbelül 6 hete voltunk itt a kijárási korlátozások előtt, és akkor csináltam egy videót, mondottam az elején, arról, hogy akkor mennyien voltak itt, és meglepően sokan voltak, ahhoz képest, hogy április eleje volt, és nagyon-nagyon jó idő, rengetegen voltak akkor itt a Balatonparton. Most Füred főutcáján megyünk, és hamarosan rá fogunk kanyarodni a sétáló utcai részre, és ott egyből látni fogjuk azt, hogy mennyien vannak, vagy mennyien nincsenek. Az autók forgalmából megállapítva hagyományos, egy sima hétvégének felel meg, nem a igazi főszezonos hétvégének, hanem egy pontosan egy előszezonos időszaknak, teljesen olyan az egész autósűrűség, hogy így fogalmazzak. Mindjárt meglátjuk, hogy a szórakozó helyeken, illetve vendéglátó helyeken mennyien várható, hogy lesznek, vagy valóban mennyien vannak.
egyelőre, ahova mi igyekszünk, oda nem kanyarodik senki. Ha mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz. Jó, most fogunk lekanyarodni. És ez a terület, ezelőtt 6 hete, ez tele volt. Tehát ugyanígy hétvége volt, egy ugyanilyen napsütéses nap, ennyire meleg nem volt, de akkor tele volt, most kanyarodunk rá a sétáló utcára, itt ugye látjuk a vendéglátó helyeket és az autókat. Hát ahogy látom, körülbelül ugyanaz a létszám, elég sokan vannak emberek, és eléggé tele vannak a vendéglátó helyek, hogy látjátok, a teraszok nyitva vannak, amit a jogszabály enged. Különböző kereskedelmi egységek is, ugye itt különböző ruházati boltok, butikok, viszont nagyon sok terasz nincs nyitva, azt is látszik, sőt nincs is kipakolva, úgyhogy változatos itt a kép. Kevesebben vannak szerintem, ahogy nézem, te is úgy látod? Kevesebben vannak, mint ezelőtt 6 hete. Ja, valahogy így április eleje volt szerintem, vagy április, március vége valóban, és nagyon-nagyon, sőt, most majd benne vagyunk így a sétány vége felén, sokkal-sokkal kevesebben vannak, ahhoz képest, hogy délután, kora délután van, ez a létszám nagyon kevés. Hát mindegy, most elmegyünk ajánlni egyet, azutána kimegyünk a sétányra, meg a molóra, és akkor onnan látni fogjuk, hogy valóban kevesebb a létszám. Snittet, azt annak köszönhetjük, hogy elmentünk kajálni a Ginával, mint mondottam, beültünk egy étterembe, a neve Vitorlás étterem, ez Fürednek egyik legrégebbi étterme, és elsőbb azért ültünk be, hogy mindenképpen tóparton akartunk kajálni, látjátok a látványból, hogy mennyire szép a környezet, pont sikerült kapnunk egy part széli asztalt, és nagyon-nagyon szép volt a kilátás, de ami sokkal-sokkal fontosabb volt, ugye megtapasztalhattuk azt, hogy így a záráskor, ugye a bizonyos biztonsági intézkedés a betartásakor, hogy működik ez egy étterembe. Ugye elő lett írva, hogy az asztalnak kb. Másfél méteres távolságban kell lenni egymástól, aki nem másfél méterre, hanem legalább három méterre, és mellette ugye a felszolgálóknak különböző biztonsági intézkedéseket, védőeszközöket viselni, ami itt is megvolt. Nagyon sok volt a felszolgáló, az étteremben tartózkodó vendégek létszámához képest, gondolom azért, mert itt nem akartak elküldeni embereket, és ez most rohadt optimális, nem ugye pillanatokat kiszolgáltak minket. Hogy láthatok a képen is, meg így el is mondom, nem voltak sokan az étteremben. Nem azért, mert feltétlenül nagyon-nagyon drága étterem, egy átlagos színvonalú étterem, saját kategóriájában szuper marha jó kaja volt, de ez most nem lényeg. Viszont az asztalok távolság, mint mondotta, meghaladta másfél métert, és mivel mindegyik nem is ültek, mi szuper éreztük magunkat. Én igazából annak örülnék, ha minden vendéglátó egységen ilyen távolságban lennének az asztalok egymástól, pontosan azért, az ember kényelmesen el tudja fogyasztani a kaját, anélkül a szomszéd asztalnál ülő kínját, baját, kiabálását, akármét hallgassa. Mi ketten együtt a Ginával szépen elücsörögtünk, kényelmesen bekajáltuk és gyönyörködtünk a tájba. Tehát sokkal-sokkal családiasabb jellegű volt az egész étkezés, mint amikor egymás egyé hátállnak az emberek és tömeg nyomorban. Na most kijöttünk az étteremből, és itt vagyunk a Palotófüred lélektani és valódi közepén is, ugye ez a Móló és Tagóra sétánynak egy része. Ilyenkor hasonló időpontokban, tehát így május elején ebben az időjárásban 26-28 fok van, meleg van, tömegek szoktak itt lenni. Tehát tényleg alig lehet megmozdulni. Ez még az az idő, amikor nincs a rohadt nagy kánikula, tehát hogy mindenki kimegy a strandra, viszont már meleg van és az emberek lejönnek és kényelmesen elsétálgatnak a Balaton parton. Tehát most megkérem Ginát, hogy mutassa meg, hogy körülbelül itt Balatonfüred szívébe, ahol a turisták által kedvelt területek vannak, mennyien vannak.
oda járni, főleg ilyenkor ebben az időszakban, főleg a Füledre azt pontosan látja, hogy ez roppant, karcsú, ez nagyon kevés. Ebben az időjárásban is mondom, hétvége van, sokkal több szoktak lenni. Mi lehet az oka? Ezek az üzletek itt van is maradnak, úgyhogy innentől kezdve valószínűleg csak kevesebben vagy éppen ennyien lesznek. Aztán jön a szezon, jön a 40 fok, hogy akkor mi lesz, majd meglátjuk. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek kellemes napot, szép hétvégét és jó egészséget kívánok!